ne feledkezz meg a Partizánról. Adód 1%-ával támogasd munkánkat, hogy teret adhassunk a fontos ügyeknek. Ahhoz, hogy tovább folytathassuk kulturális missziónkat, rád is szükség van. Támogasd adód 1%-ával a Partizán alapítványt. Minden információt megtalálsz a leírásban. 35 kilométer. Ma még ennyit kell utaznia egy sátoralja újhelyi lakosnak, ha be akar dobni egy Big Mac-et. De a városvezetés azt ígéri, ez hamarosan megváltozhat. Körülbelül 2 évtizedes az a vágy sátoralja újhelyen, hogy legyen egy gyors étterem a városban. Ez időnként felerősödik, felröpen. A 14.000-es város fideszes polgármestere, Szamos Völgyi Péter 2 Facebook videót is szentelt a bejelentésnek. Az elsőben még csak annyit láttunk, ahogy 2 kollégájával nekilátott egy csomag elviteles mekismenőnek. Meg ilyeneket nem is láttam. Jó étvágyat. Jó étvágyat nektek is, aztán összekessünk. Fél órával később a polgármester és alpolgármestere új helyszínről jelentkeztek be. Előttük egy-egy pulpitussal, azokon egy-egy pohár meg kis kólával. Én is köszöntöm a kedves Facebookozókat, tévénézőket. Igen, a hír igaz. Ha minden feltétel teljesül a területtel, a beruházással kapcsolatban, akkor a következő évben a McDonald's sátorai helyében elkezd az építkezést. Tisztelt Hölgyeim és Uraim! Én remélem, hogy különösen a fiataloknak, de egyébként mindenkinek kellemes meglepetést szereztünk a délelőtre. De mitől akkor a dolog még ma is a McDonald's, hogy megéri ezzel kampányolni a választások előtt? Miért várták annyira az új Mekit Esztergomban és Ózdon is, és miért várják annyira a tiszaújvárosiak is? E heti podcastunkban ezekre a kérdésekre keressük a válaszokat Valuk Tibor történésszel és egyetemi tanárral, aki könyvet írt arról, hogyan alakultak a magyarok mindennapjai és fogyasztási szokásai 1945-től 2000-ig. Ha szeretnél még többet megtudni a magyar McDonald'sról, ami amúgy évek óta NER közelben van, olvasd el a hírlevelünket is, amire a péntekreggel.hu-n iratkozhatsz fel. De mielőtt belekezdenénk, kérlek, támogasd te is adód 1%-ával a Partizánt, hogy tovább készíthessük a péntek reggelhez hasonló műsorainkat. Én Szurovec Illős vagyok, ez pedig a péntek reggel, hírháttér a Partizántól. ...1988-ban nyitották meg az első magyar McDonald's éttermet Budapesten, a régi Posta utcában. Szeretnénk megnyerni a fiatalokat. Fiatalokat azért, mert ez nem az alkoholistáknak készül, alkoholt nem mérünk ezekbe az üzletekbe. Fiatalokra, az egész fiatalokra, a gyerekekre építünk elsősorban, ez az ő gyakorlatuk. És építünk a nyugdíjasokra is, mert hiszen olcsó és gyors étkeztetésre számítunk. De az államszocializmus utolsó pillanatai voltak ezek. A híres bohóc figura Ronald McDonald adta át az üzletet az oldalán a miniszterelnök helyettessel és az akkori élelmezésügyi miniszterrel. De mit jelentett akkor a magyar társadalom számára a McDonald's érkezése? Mi volt ennek a szimbolikus, meg akár a konkrét jelentősége? Azt mindenképpen ki kell hangsúlyozni, hogy már a 80-as évek végén vagyunk. Tehát Magyarország már semmilyen értelemben nem volt zárt ország ebben az időszakban. Nagyon sokan jártak külföldre, legalább Bécsig, és ekkor már túl vagyunk a bevásárló turizmusnak a nagy-nagy hullámán, vagy éppen nem túl, hanem benne vagyunk. Tehát pontosan lehetett látni, hogy mi az, ami nincs Budapesten, Magyarországon, és mi az, ami van a határtól nem túlságosan nagy távolságra egy másik európai fővárosban, a Vasfüggönynek a másik oldalán, hiszen ekkor még azért a Vasfüggöny létezett. A gazdaságban sok minden más területen is megjelentek a különböző nyugati minták, a farmer alapanyaggyártástól kezdve a nyugat-európai országokhoz tartozó bankok közös tulajdonával, nemzetközi bank, és sok minden más lehetne mondani. Tehát, hogy a társadalomban volt egy nyugatkép, volt egy olyan meggyőződés, hogy ami nyugati, az mindig mindenben jobb, mint a keleti, és azért nem kellett ezt nagyon erősíteni, hiszen csak ha belegondol az ember abba, hogy milyen autókat gyártottak Kelet-Európában, a Trabantot, vagy a Zaporozsecet, vagy a Moszkvicsot, és milyet gyártottak Olaszországban, a Fiatot, Németországban, a BMW-t, vagy a Volkswagen-t, azért ezek között nagy különbség volt. Tulajdonképpen a McDonald's-nak az ideérkezése az ennek a társadalmi gondolkodásbeli liberalizációnak volt egy nagyon fontos szimbolikus lépése, mert hogy ebben az időszakban azért a magyar társadalom egy felemás
fogyasztói társadalom volt, vagy majdnem fogyasztói társadalom volt. Nagyon fontosak voltak a fogyasztói értékek, és az, hogy mindenki valamilyen módon szerette volna megmutatni, hogy ő fogyasztó, és képes arra, hogy legyen neki színes tévéje, hűtőládája, és stb. Stb., ami a kornak a nagy fogyasztási slágere volt, és hogy ő járt már McDonald's-ban például. Tehát Bécsbe, ha elment az ember, és ha ott a Mária Hilfestrasszén elindult a belvárosba, akkor nagyon gyorsan beleütközött egy ilyen McDonald's étterembe. Szóval ezeknek presztízsértéke volt a közgondolkodásban. Ez ugyanúgy, mint korábban, tizenvalány éve korábban a nyugati farmernek. És ugye ne felejtsük el, hogy volt már más hasonló, ilyen nagyon-nagyon szimbolikus tartalmú nyugati, ma már ugye média esemény, nem csak sportesemény, a Forma 1-nek az ideérkezése. Tehát, hogy ezek nem választhatók el egymástól, inkább egy egymást erősítő hatást gyakoroltak a 3,5 évtizeddel ezelőtti magyar társadalomnak a értékrendjére, közgondolkozására. Minden más ugyanolyan, mint bárhol másutt. Például a dolgozók minősítési fokozatainak rendjelei, vagy mondjuk a speciálisan ennek a cégnek fejlesztett pénztárgépek, amelyek mérik a rendelés felvételével, az ételek összekészítésével és a pénz kezelésével eltelt időt. Ez egy vendég esetében összesen nem lehet több 60 másodpercnél. Szóval Amerika. A telefont azonban ebbe a csillogó-villogó étterembe még nem sikerült bevezetni. Ha valaki hivatalos ügyben telefonálni akar, a szomszédos barakba kell átmennie. Szóval Magyarország. Ma már kevesen emlékeznek rá, de létezett egy magyar gyorsétteremlánc is, aminek City Grill volt a neve, és ez 1984-től 94-ig működött, tehát megelőzte a McDonald's-ot, és sokáig elég népszerű volt, Flipper öcsi is reklámozta. Ez mennyiben volt képes ugyanezt a státuszt, ugyanezt a szimbolikát, meg életérzést hozni, mint amit a McDonald's, és aztán a későbbi nyugati gyorséttermek? Ez nagyon hasonló volt, mint amikor a Coca-Cola meg a Pepsi-Cola 60-as évek végén, 70-es évek elején megjelent Magyarországon, és elkezdtek Magyarországon is úgynevezett barna kólát és szőke kólát gyártani, ilyen volt a Star Narancs és a Star Cola. Majdnem olyan volt, de mégsem ugyanaz volt. Ebben az időszakban már elég komoly piackutatások voltak Magyarországon, a Konjunktúra és Piackutatóintézettől, ez a Belkereskedelmi Kutatóintézetig, tehát mérték ezeket. Akkor is, ha nem tették nyilván, nem hozták nyilvánosságra, vagy a Szecskő Tamásféle tömegkommunikációs kutatóintézet is végzett mindenféle közvéleménnyel kapcsolatos felméréseket. Megpróbáltak ennek a westernizációnak ezzel a City Grill-el is elébe menni. 84. január 1-én nyílt meg ugye az első ilyen üzlet, és tulajdonképpen a laza és menő Amerikát, az amerikai álmot, az amerikai fogyasztás szimbólumát próbálták meg behozni egy kicsit magyarosított formában, de a kor színvonalához képest, a vendéglátási kultúrájához képest ez egy elég színvonalas és igényes dolog volt, tehát az amerikai mintát másolták, meg a felépítést, annyi, hogy a hamburgerbe tettek csalamádét, meg készült rites, azt is forgalmaztak benne, meg panírozott palacsinta. Ugye a Jászai Mari téren volt a kísérleti étterem az első, és utána aztán még jó néhányat nyitottak, és ugyanúgy egy beszállítói kör, tehát üzleti mintát is átvették, de hát az is világossá vált, hogy amikor szabaddá vált a piac, akkor tulajdonképpen ez nem tudott versenyképes maradni. Segítsen még egy kicsit jobban megérteni, hogy milyen volt ez a korszak, amiben 88-ban betoppant a McDonald's. Tehát mi elemezte a magyarok étkezési lehetőségeit a 80-as években, hogyha azt nézzük, hogy milyen minőségben és milyen mennyiségben fértek hozzá élelmiszerekhez? Magyarország azon kevés országok egyike volt Kelet-Európában, ahol nem volt az élelmiszer ellátással különösebb gond. Már a 60-as évek végétől az alapvető élelmiszerekhez viszonylag kiegyensúlyozottan hozzá lehetett férni Magyarországon, és egyre kisebb volt az időszakos vagy szezonális hiány bizonyos termékekben. Tehát az előfordult, hogy nyáron kevesebb sört tudtak előállítani, meg hoztak forgalom, amit kellett volna, de az alapvető a hús, a kenyér Magyarországon, a 80-as évek nem lehetett már olyan hentes üzletet látni, mint a 80-as évek elején Lengyelországban, ahol vagy Romániában,
ahol a hentes üzletben az üres kampók voltak, a hústartó kampók voltak, az összes díszletelemek, és nem volt valóságos áruellátás. Tehát itt ebből nem volt feszültség. Tehát itt már van egy valóban egy állami szándék arra, hogy legyen kínálat, ha csak abba belegondol, hogy 70-es évektől mennyi nagy áruház épült nyugati mintára, és a budai skála, ami helyén most az Allé van, az volt az első igazán a bécsi Mária Hilferen levő nagyáruházakról kopintott minta, amit ugye a Demián Sándor mutatott be Kádár Jánosnak a megnyitáskor, tehát hogy az egész erről szólt már, hogy azt a nyugati fogyasztói mintát kell behozni és megteremteni, és akkor az emberek békésen elvannak az adott korlátozott szabadság viszonyai között, és nem volt ebből feszültség. A Lágymányoson hónapok óta működik már a Skála nagyáruház. Ez az első a sorban, és ehhez hasonló lesz majd a többi öt is. Hát kérem, én most itt nem meg nyugatról, de semmivel sem maradtunk el. Nagyon szép. Azok. Na, legalábbis ezt nézve, ezt tekintve, nem? Úgyhogy, hát bizony, felveszi a versenyt a külföldi, a nyugati áruházokkal is. Én meg vagyok lepődve, mondom. És eközben az, hogy étteremben enni, az mennyire volt jelen a magyarok hétköznapjaiban? Ilyen szempontból mennyire hozott újat a McDonald's és aztán a szaporodó gyorséttermek? Az étterem látogatás az társadalmi helyzettől függő volt, és jövedelmi helyzettől függő volt, de megengedhető dolog volt. A 80-as évek közepén mondjuk egy olyan 30-40 forint környékén, a 80-as évek legelején azért el lehetett költeni egy főételből és valamilyen italból álló vacsorát. Tehát egy öttagú család olyan 3-4-500 forintból éppen meg tudott ebédelni, hogyha ha szeretett volna, attól függ, hogy milyen helyre ment, itt választott. Na most, ha a jövedelmeket nézzük, egy ilyen 4-5000 forint körüli átlag jövedelem, az közel állt a realitáshoz. Tehát, hogy ezt lehet akkor így viszonyítani. Akinek meg magasabb jövedelme volt, annak ez meg egyáltalán nem jelentett akkor sem problémát, és azért voltak helyek, ahova szívesen mentek az emberek, akár Budapesten, akár a különböző vidéki városokban, ahol nem az a fajta gasztrokultúra volt nyilván, mint ami ma, de megvolt ennek is a híre. És a McDonald's-nak volt ilyen funkciója, hogy ezt is kinyitotta a szélesebb rétegek számára önmagában azt az élményt, hogy kimehet az ember valahova, máshová enni? Az, hogy én már voltam a McDonald's-ban. Én már ezt meg tudtam tenni, és ezt el lehetett mesélni. Tehát ez a márkának a presztízs erősítő, az egyéni presztízs és reprezentáció erősítő szerepe volt igazából jelentős. Az, hogy ebből úgy lett volna tömeg, persze sokan álltak sorba, mert el akartak menni, de hát megnyitották 87-ben, azt hiszem a Váci utcával az Adidas márkaboltot, és ha az ember ott ment a Pesti Barnabás utca felé a Vörösmarty tértől, akkor mindig azt látta, hogy sehol nem áll sor, csak az Adidas márkabolt előtt. Hát itt is, amíg nem terjedtek el a McDonald's-ok, addig, ha Budapestre ment valaki a 80-as évek végén vidékről, az akkor egy program volt, hogy el kell menni a McDonald's-ba, mert meg kell ezt látni, ha már van itt is. És miután viszonylag olcsó volt, és ez az olcsó persze, itt a viszonylagot hangsúlyoznám, ezért aztán nyilván meg lehetett tenni, de megtette az is, akinek alacsonyabb jövedelme volt legalább egyszer, hogy akkor otthon elmondhassa, hogy ez a szűkebb társadalmi közegében, hogy ő ezt már látta, és hogy jó volt, nem volt jó. És akkor még nem gondolkoztak azon, hogy ez egy egészséges táplálkozás, vagy nem egészséges, egy kicsi darab megehető nyugat tulajdonképpen, vagy nyugati életforma és életstílus, amit az ember magáévá tud tenni azzal, hogy ott van, és látja, és nem kell elmenni Bécsbe ezért. Láthatóan a McDonald's-nak még máig van valami fajta különleges jelentősége. Sátoraljaújhely a legfrissebb példa, ahol a polgármester Mekis Kólával a pulpituson jelentette be, hogy hamarosan McDonald's nyílik a városban. Azt gondolom, hogy a mai fiatalok életviteléhez, életstílusához hozzájárul, ráadásul ami nekem nagyon szimpatikus, hogy rengeteg fiatalt foglalkoztatnak. Arra büszke vagyok, hogy Sátoraljaújhely, mint a térség központja megkapta ezt a lehetőséget. Élni kívánunk vele, teljesen természetes, a tárgyalások már egy jó ideje folynak. De az elmúlt évekből más példákat is hozhatnánk. Esztergomban és Ózdon is nagyon jelentős esemény volt a McDonald's érkezése. Nagyon fontos elmondani, hogy a választás lehetőségét hozza el Esztergomba egy plusz étteremlánc. Azt hiszem, hogy közöttünk is vannak olyanok, akik utaztak azért Budapestre,
hogy a gyerekeiknek megvegyék adott esetben a Happy Mealt az akciós kis figurával. Fél évvel ezelőtt ezen a területen még csak gyep volt, akkor kezdődtek a munkálatok a nyári melegben, és mint a gomba úgy nőtt ki a földből ez a vadonatúj McDonald's étterem itt Ózdon, ami 70 ózdinak biztosít stabil munkalehetőséget, megfelelő és korrekt bérezéssel országos színvonalon is. Már most a nyitáskor is nagyon sokan eljöttek az átadó ünnepségre és kipróbálni a legújabb megélményt itt Ózd városában. Megemlíthetnénk például Tiszaújvárost is, ahol a polgármester évek óta szintén ígéri a McDonald's-ot. Majdnem 1600-an kitöltötték az online kérdőívet. Az látszik, hogy majdnem 90%-a a kérdőívet kitöltőknek szeretné azt, hogy legyen Tiszaújvárosban McDonald's. Úgy gondolják, hogy ez növelné a város presztízsét. Hogyan lehetséges az, hogy még manapság is lehet a Mekivel kampányolni, amikor ezek a nyugati fogyasztási cikkek, ezek a cégek, éttermek, ezek rég itt vannak körülöttünk nap mint nap? Esztergom kivételével mondjuk Ózd és Sátoraljaújhely azért ennek az elmúlt 30 évnek a vesztes régiójához tartozik, ami kicsit messze van a magyar világnak az átlagától. És egy kisváros, ugye Újhely, Ózd pedig a mai napig nem tudta kiheverni a kohászatnak a megszűnését, ami ugye lassan már 30 évvel ezelőtt megtörtént, és egy dezintegrált lokális társadalom van, elszegényedés, nagyon-nagyon dinamikus elvándorlás, és ott minden később történt. A nagy kiskereskedelmi láncok, a Tesco és a Spar is csak jóval egy évtizedes késéssel érkeztek meg ahhoz képest, hogy máshol a 90-es évek végén, 2000-es évek elején itt voltak, itt inkább a 2000-es évek első évtizedének a vége körül jelentek meg. És ugyanez van Újhely esetében is, mert hát, hogy messze van. Ugye Észak-Kelet Magyarországnak egy viszonylag nehezen megközelíthető részén, ahol kevés a lehetőség, ráadásul határváros, amin oldott a schengeni, illetve az Európai Uniós csatlakozás, azon a zsákszerűségen, de a szlovák oldal sem egy nagy felvevő piacként jellemezhető, ugye Kelet-Szlovákia, Szlovákiának a legszegényebb része. Dankó Dénes alpolgármester elmondta, hogy több megkeresés volt már a lakosság irányából, hogy ilyen vagy ehhez hasonló gyors étteremlánc épüljön a városban. Emellett fontos visszajelzés Sátoraljaújhely gazdasági erejét tekintve is, hiszen annak helyszínéről egy multinacionális cég elsősorban az átfogó piac elemzése alapján dönt. Ehhez nagyon sok feltételnek teljesülni kellett, és itt elsősorban egy térség gazdasági lehetőségei voltak azok, amelyre azt tudja mondani egy étteremlánc, hogy alkalmasnak találja a térséget. Szóval, hogy megérkezik egy ilyen nyugati márka, akkor ennek a brandnek van egy presztízserősítő hatása, és ez a modernség, a fejlettség, a lépéstartás kifejezésének a szimbolikus tartalma lehet ebben a politikai, társadalmi kontextusban. Tehát ha én próbálnám értelmezni a sátoraljaújhelyi polgármestert, hogy ő neki ez miért volt fontos, mert ő azt akarja mutatni, hogy ezt már el tudta érni, hogy fölkerült a McDonald's térképére Sátoraljaújhely, és ezzel a városnak lett egy másfajta megjelenési formája, egy erősebb presztízse. Ettől persze még a turizmus nem fogja nagyon föllendíteni, várhatóan önmagában ez a dolog, de egy kicsi élénkülést hoz a városban, és a fölzárkózási szándéknak a szimbolikáját testesíti meg. Az, hogy nyugati fogyasztás, az ebben az értelemben már kevésbé szimbolikus tartalom, inkább csak mondom, ez a világmárka érkezett hozzánk. Érdekes egyébként, ahogy az előbb fogalmazott azzal, hogy felkerülhet a McDonald's térképére a város, hogy egy másik településen, Tiszaújvárosban szinte szó szerint ugyanígy fogalmazott a polgármester egy korábbi videójában, hogy nagy presztízsértéke van annak, hogyha a város felkerül a világ egyik legnagyobb gyorséttermének a térképére. Igen, ez egy más települési életminőséget jelent, akkor is, hogyha mondjuk ettől a McDonald's-tól másfél kilométerre ott van, nem tudom pontosan, hogy így van-e, de hogy ott van mondjuk egy szegény negyed a város szélén, vagy egy cigánytelep nem messze a várostól, ami meg egy nagyon másik és zárt világ. Azt is meg tudja mutatni, hogy túl tudnak lépni a földrajzi, gazdasági, társadalmi adottságok okozta a problémákon, és lám-lám képesek egy ilyen nagyon nagy világmárkát elhozni a városba.
ami egy kisváros, tehát eleve kicsi a felvevő közönség, a piacképes, fogyasztóképes közönsége egy ilyen McDonald's számára, de ugyanez van Ózdon, ahol meg még alacsonyabb a vásárlóerő. Egyébként ami még érdekes az ilyen polgármesteri nyilatkozatokban a McDonald's-szal kapcsolatban, hogy visszatérően emlegetik azt, hogy a McDonald's érkezése az találkozó helyet biztosít a fiatalok számára, hogy ez egy ilyen közösségi térként is működik. Tehát minthogy egy kicsit így arra is reagálnának, hogy egyébként hiányoznak fontos szolgáltatások, amik a helyieknek mondjuk közösségi térként tudnak működni, és hogy mintha ezt is pótolná egy ilyen gyorsétterem. Bizonyára lehet egyébként ilyen, tehát ahogy megváltoztak a társas érintkezési szokások ebben az erősen átkonzumálódott magyar világban, például a plázák megjelenésével, hogy átvették a találkozó helyek és találkozási pontok helyét, lehet egy McDonald's is egy ilyen, és nem biztos, hogy csak a fiataloknak, de nyilván a fiatalabb generáció tagjai előszeretettel vagy szívesebben mennek egy ilyen helyre, és akkor találkozunk a McKinney-nél, és aztán vegyünk valamit, és majd megyünk valahová. Ez volt a Péntek reggel a Partizán hírháttér szolgáltatásának eheti podcastja. Olvasd el a hírlevelünket is, amiben még többet megtudhatsz a témáról. Iratkozz fel a péntekreggel.hu-n, és ezentúl hétről hétre elsőként kaphatod meg a hírlevelünket, podcastunkat és egy perces videónkat. Köszöni a figyelmet a teljes stáb nevében a Péntek reggel szerkesztője, Szurovec Illés. Szerkesztő munkatársam volt Komulcsi András és Laki Gergely. Zene és hang, Irsik Bence. Grafika, Gondel András. Videó, Donát Áron. Gyártásvezető, Beke Anna. IT, Tóth Norbert. Nézd, olvasd, hallgasd minden péntek reggel. Ne feledkezz meg a Partizánról. Adód 1%-ával támogasd munkánkat, hogy teret adhassunk a fontos ügyeknek. Ahhoz, hogy tovább folytathassuk kulturális missziónkat, rád is szükség van. Támogasd adód 1%-ával a Partizán alapítványt. Minden információt megtalálsz a leírásban.